Sziasztok, üdvözöllek benneteket a Haladónak az újabb epizódjában, ami egy ilyen sajátságos orsó mustra lesz, hiszen megérkezett hozzám is a Matrixnak az új orsója, az Ethos 3000-es, illetve a 3500-as méret. És hát, mert ez egy ilyen unboxing videó lesz, hiszen még kisebb bontottam, most fogom majd kibontani, és együtt meg fogjuk nézni ezt a két új orsót, amiről van már fönn ugyan a cégnek a saját weboldalán egy ilyen ismertető, de azt gondolom, hogy nem lesz haszontalan, hogyha egy kicsit az én szememmel is megnézzük ezt az orsót. Még mielőtt azonban belekezdenék a konkrét kicsomagolásba, úgymond, egy kicsit nézzük át az orsókat, hogy most kimondottan a Matrixnak a kínálatára koncentrálva, használtam már nagyon-nagyon sokféle orsót az eltelt évek során. Ki lehet nyugodtan azt jelenteni igazából, hogy az orsóválasztás is olyan, hogy márka szimpátia mellett dől el, ki erre esküszik, ki arra esküszik. Nem is annyira most arra szeretném kihegyezni én se a dolgot, hogy most ezeket az orsókat kell megvennie bárkinek, szó sincsen róla, mindenki azzal horgászik, amivel csak szeretne. Inkább csak ilyen általános dolgokra hívnám fel a figyelmet, hogy mire érdemes figyelni akkor, hogyha valaki féderhorgászathoz, metódféderhorgászat, vagy esetleg meccsbotos horgászathoz keres orsót, és hát nyilván ennek a cégnek a palettáján keresztül fogom ezeket a dolgokat bemutatni. Hát kezdjük is el rögtön. Ugye orsóban mindenkinek el kell tudni dönteni az, hogy a legfőbb ismérve az, hogy mennyi a keret rá. Ha valakinek szűkösek a keretei, akkor meg kell fontolni, hogy abból a pénzből mi a lehető legjobb, amit ki lehet hozni. Az sem mindegy, hogy valaki versenyzői szemmel keres gélorsót, vagy pedig hobbi célra, hiszen hogyha valaki versenyzőként keres orsót, akkor biztos, hogy nem egy darab orsóba kell neki gondolkodnia, hanem minimum 4-5-6 darabba, hiszen a botokra érdemes ugyanolyan orsót tenni, amelyiknek ugyanolyan a zsinór behúzása, ugyanúgy működik a fékrendszere, minden ugyanolyan, hiszen hogyha egyik bottul a másikhoz kell nyúlni, akkor az orsó az legyen rajta ugyanolyan, tehát ebben az esetben nem butaság az, amikor valakinek ugyanolyan botok vannak besorakoztatva, ugyanolyan típusú orsókkal, hiszen a horgászat közben, versenyzés közben, hogyha váltani kell, akkor ne legyen semmi gigszer, ne legyen semmi fennakadás, minden ugyanott legyen azon az orsón, ahogy azt már korábban megszokta. Ha valaki azonban hobbi célra keres orsót, akkor egy kicsit szabadabban válogathat, hiszen eldönti azt, hogy az adott pecáján milyen orsóval kíván horgászni. Ehhez is vannak persze ilyen alapszabályok. Az egyik talán az az orsónak a mérete, hogy milyen orsó méretet érdemes választani. A mi orsó kínálatunkban is találhatóak 3000-es méretű orsók, ez most éppen egy 3000-es Akosz orsó, ez egy alacsony árfekvésű orsója a Matrixnak. Nagyon jó kis cucc ez is, én nagyon szeretem, főleg rövid távú horgászatokra használom, értem ez alatt ezt a lógatópecát, vagy ez a 15-20 méteres horgászatot, 3 méteres, 3.30-as, 2.70-es féderbotokkal, vagy például vaglerezésnél is használom, hogyha pellet vaglerrel horgászom. Van a következő méret, szintén itt az Akoszból mutatom nektek, ez egy 4000-es méretű Akosz orsó, ez már nyilván ezekre a 360-as botokra igazán a passzolós, vagy még a 330-as botra is fel lehet azért tenni, vagy pellet vaglerezésnél is, hogyha például időre megy a horgászat, hiszen nem mindegy a zsinór behúzása. Nagyobb az egy hajtókar fordulatra behúzott zsinór mennyisége, hogyha nagyobb az orsónak a mérete, bár majd fogjátok látni, hogy vannak azért különbségek ebben is. A következő méret, ami még szóba jöhet, az már nekünk is a Horizon szériából van, ez az 5000-es méretű orsó. Nagy dobbal, nagy erős, masszív hajtószerkezettel, ez tényleg a nagy igénybevételre van már tervezve. Ezeket az 5000-es méretű orsókat már inkább a 390-es, 4 méteres botokra lehet használni. Ha pedig már a 420-as, 430-as, ne adj Isten a 450-es kategóriába gondolkodunk, akkor azokhoz pedig már az 5000-es méret mellett el lehet nyugodtan mozdulni a 6000-es, illetve még az akár nagyobb orsók irányába is. Milyen fő ismérvei lehetnek egy orsónak? Hát most melyiket vegyem föl, felveszem itt ezt a kis 3000-es Horizont. Az én szememben, mivel én nem vagyok egy nagy műszaki zseni, azért azt be kell vallanom, soha nem is érdekeltek az orsóknak a különböző ilyen száraz műszaki paraméterei. Én mindig úgy szoktam egy orsót szemrevételezni, hogy megfogom a kezembe, meghajtom, megtekerem, megfogom erősen a rotorját, megmozgatom. Ha nem lötyög, nem kotyog, nem lotyog, akkor biztos, hogy egy jó kis orsóról van szó.
Tudni kell az orsókról is azt, hogy bármilyen modellről is beszélünk, ezeket karban kell tartani, tehát hogyha valaki versenyzéssel foglalkozik, akkor érdemes ezeket az orsókat évente átzsírozni, hiszen nagy igénybevételnek vannak kitéve. Ha valaki csak hobbi célra keres magának orsót, nyilván akkor ez a karbantartás, ez lehet akár egy 2 éves időtartam is, de mindenféleképpen igaz bármilyen orsóról is legyen szó, hogy ahhoz, hogy ezek hűtársaink legyenek hosszú éveken keresztül, ezekre bizony vigyázni kell. Gondoljatok bele csak az autókra is, hogyha van valakinek egy autója, bármilyen szuperjárgánya is van, időnként el kell vinni bizony szervizbe egy olajcserére, nincs ez másként az orsókkal sem. Bármilyen orsót is választotok, hogyha szervizelitek őket, ha odafigyeltek rájuk, akkor biztos vagyok benne, hogy hosszú életű lesz. Amire még érdemes figyelmet szentelni, hogy milyen legyen az orsónak a fékje. Ugye az én orsóim azok, mint láttátok, az összes első fékes. Én ezeket az orsókat egyébként nagyon szeretem, régen horgáztam hátsó fékes, illetve régi harci fékes orsókkal is, de az utóbbi szerintem már jó 10 évben csak ezeket az első fékes orsókat hajtom. Ezek az orsók is első fékkel vannak ellátva. Számomra ami fontos egy orsónál, az a dobnak az átmérője, hogy viszonylag nagy dobja legyen, hogy egy hajtókar fordulatra, mint már említettem, sok zsinort tudjon becsévélni, hiszen egy versenyen például nagyon nem mindegy az, hogy mennyi idő alatt tudja az ember kitekerni azt a szereléket, amikor éppen üresen jön ki és nem hallal, vagy akár a pellet vaglerezés során is nagyon nem mindegy, hogy mennyi idő alatt tudom kicsévélni a szereléket és visszadobni újból a halak elé. Fontos az is, hogy milyen a fékrendszere az orsónak. Ezeknek az első fékes orsóknak egy ilyen soklamellás fékrendszere van, nagyon szépen, precízen, finoman lehet állítani, egy-egy kattintással is, már szigorodik a fékerő, vagy pedig éppen nyitható a fékerő, vagy egy határozott mozdulattal meg lehet nyitni a féket, határozott mozdulattal rá lehet zárni a fékre. Nagyon széles spektrumon lehet állítani az orsónak a fékrejét, ami szerintem nagyon fontos. Fontos a zsinórklipsnek a megléte is. Én inkább ezeket a kör alakúakat szeretem előnyben részesíteni, hogyha választok orsót és van rá lehetőségem, akkor inkább a kör alakúakat választom. Ezek a kis V alakú műanyag bevágódású vagy műanyag kis zsinórklipszek igazából tényleg csak arra valók, hogy beklipszelje az ember a zsinór, de dobásnál én már jártam úgy, nem mondom milyen modellnél, amelyiknek olyan volt a zsinórklipsz, hogy bizony elszakadt a zsinór és elrepült a szerelékem. Ezeknél a kis kerek kör alakú fém klipszeknél viszont ez nem tud előfordulni. Ami viszont elő tud fordulni, hogyha nem a megfelelő pozícióba áll felénk ez a kis fém kör, akkor ki tud belőle esetleg pattanni a zsinór, úgy már jártam én is, hogy a dobáskor kipattant a zsinór klipszből a zsinór, és vissza kellett utána újra klipszelnem. Ezért szoktam mindig elmondani azt, hogy amikor megvan a pontos távolság, akkor érdemes egy zsinórjelölővel megjelölni a zsinóron a távolságot, hogyha így járunk, vagy éppen a hal kéri ki a klipszből a zsinort, akkor vissza tudjunk gyorsan találni az eredeti távolságra, ne kelljen kimenni a zsinórjelölők között ide-oda húzogatni a botnak a végével a zsinort, és visszanyerni a távolságot, amit éppen horgáztunk. Ami nagyon fontos még ugye az orsóknál, hogy szimpla hajtókar, avagy dupla hajtókar. A mi orsóink az zöme az szimpla hajtókaros, kivéve a Horizon modellek, ezekhez mindegyikéhez lehet kapni egy ilyen dupla hajtókart, így mutatom a kamerába, tehát a Horizon orsókhoz van egy dupla hajtókar, a többiekhez nincsen, viszont lehet azt is látni, hogy a szimpla hajtókar esetében is a távolság az orsó háztól elég hosszú, tehát ez a tengely, amit hajt ez a hajtókar, ez szinte mindegyik orsónál meglehetősen hosszú, talán itt is lehet látni, erről beszélek, ezért nagyon könnyű hajtást tesz lehetővé, és nagyon jó futása van még ennek a kis olcsó Akkosz modellnek is. Tudni érdemes az, hogy ezeknek az orsóknak már minden modern orsóról elmondható az, hogy azok a régi-régi, jól bevált fém csapágyak azok már kimentek úgymond a divatból, sajnos a tömeggyártások korát éljük, ezért minden orsóban most már műanyag persejes csapágy kerül, beszélhetünk itt a legdrágább modellekről is, tehát ha valaki ilyen nagy igénybevételnek fogja kitenni az orsóját, akkor érdemes ezeket a csapágyakat, ha nem is az összeset, de a főbb csapágyakat ilyen fémpersejes csapágyra kicserélni, pár ezer forintba kerülnek egyébként ezek a csapágyak, úgyhogy nem egy nagy költség, és utána tényleg örök élet lesz meg egy nap az orsónak az élettartama. Hát röviden talán ennyit az orsókról, most pedig nézzük meg ennek az Etosznak a 3500-as, illetve a 3000-es modelljének a dobozába, mi rejtőzik.
rátom magamra a kamerát, és akkor kezdődjék a kicsomagolás. Először a 3000-es modellt fogom megnézni. Még mielőtt azonban kivenném a dobozából, magán a dobozon egy pár hasznos információt azért le lehet olvasni. Itt az látható, hogy 7 csabágyas az orsó, 5-2-es áttétellel, ami számomra fontos, 89 cm a egy hajtókar fordulatra a zsinór behúzása, 150 méter 0,28-as damil megy föl a dobjára. Ez azért fontos, hogy mennyit kell esetleg alá tölteni majd, hogyha horgászatra töltöm föl. Én általában ezeket a 3000-es orsókat 22-es, 24-es damillal szoktam feltölteni, de zömében inkább 24-esre, mert ezeket a 3000-es orsókat 3 méteres, 270-es, 330-as botokon használom. Nem nagy távolságra, tehát ilyen 20-30 méter távolságra maximum. Ahhoz pedig tökéletesen elég egy 24-es főzsinór, főleg, hogyha ilyen lógató távolságon horgászik az ember is, a hirtelen megiramodó halakat kell gyorsan lereagálni, megállítani, ahhoz nem árt, hogyha van tartalék a damilba. Oké. Alján a kódja a terméknek, vonalkódja, készült Made in China, ami nem ott készül, az már hamisítvány. Na nézzük akkor a orsót. Ha kivesszük, akkor találunk még a dobozba egy robbantott ábrát, hogyha valaki késztetést érez arra, hogy szétszedje az orsót, akkor össze is tudja rakni. Hát én nem ez vagyok. Van egy kis szövet tasak, ebbe van benne az orsó. Hát erről a szövet tasakról annyit, hogy édesapám az, aki úgy horgászott régen gyerekkoromban, hogy neki szét volt mindig apró darabjaira szedve a felszerelés, az orsókat külön ilyen kis vászon tasakba tette, akkor még nem adták az orsót, úgy varratta zsörzéből magának, és úgy hordta a táskájába, és minden pecánál szertartásosan összeszerelte. Én már nem ilyen vagyok, én általában felszerelve használom a botokat, úgyhogy rajta van az orsó, úgy teszem a bodzsákba. Éppen ezért, hogyha van is bármilyen szövet, tasak, akkor én ezt beleteszem így az orsónak a dobozába, és a doboz az megy is be a szekrénybe, hogy később esetleg, hogyha eladásra kerül az orsó, akkor a doboza meg legyen az orsónak, de nem használom, utána én már csak ilyen pőrén szoktam az orsókat használni. Na nézzük akkor az orsót, hát itt először is itt egy hajtókar, ezt valahogy fixálni kellene. Most egy kicsit én csaltam, mert utána olvastam a dolgoknak, és megmutatom azt, hogy a korábbi modelleinken, ez egy Horizon modell, ezen úgy működött ez a hajtókarnak a rögzítése, hogy itt ki kellett hajtani, és itt a alján, a másik oldalon kellett rögzíteni ezzel a kis csavarral, és így lett fixálva, viszont ennél az orsónál már ez nem így van. Ha ezt a kis ezt a kis kupakot, ha lecsavarjuk, tehát ezt a kis kupakot, hogyha lecsavarjuk, akkor nem történik semmi, az orsó hajtókarja az ugyanúgy lötyög, viszont ide át lehet olyankor szerelni az orsót, hogyha éppen valaki jobb kézzel kívánja tekerni. Úgyhogy itt a megoldás az nem ebben keresendő, hanem abban, hogy egyszerűen ezt a orsónak a hajtókarját előre kell szépen tekerni, kicsit megszorítani, és már rögzítve is van. Ennél a modellnél is lehet azt látni, hogy a tengely, ami átmegy az orsón, az elég hosszú, amit meghajt a hajtókar. Nagyon finom egyébként a futása az orsónak, így első ránézésre. Oda-vissza, természetesen van azonnali visszaforgásgátló rajta, ez ma már minden orsóban alapkövetelmény. Azt gondolom, hogy nincs olyan orsó, amelyikben ez ne lenne beépítve. A következő, amit így meg szoktam vizsgálni, hogy mennyire masszív maga a szerkezet. A rotort szoktam megnézni, hogy nem lötyög, nem kotyog, hajtókar fordulatra visszaváltson. Elég masszív kattanása van, tehát. Maga itt a felkapó kar kialakítása, ez egy masszívnak tűnik, elég kis vastag kialakítása, és ami nagyon jó pofa, itt ez a kis íves rész, ami megvezeti szépen a zsinort, és fölhozza ide a zsinórvezető görgőhöz, ami hát nyilván csapágyazott szintén.
jó pofa kis szerkezet. Itt úgy látom, hogy itt is megkapjuk ezt a kör alakú zsinórbeakasztó klipszet, ami itt található. Mennyi van belőle? Egy. Egy. Nem keresünk kettőt, mert csak egy darab van hozzá. Nincsen hozzá dupla hajtókar, mint volt az a Horizon esetében. Ez egy szimpla hajtókar van. A fékrendszerét nézzük még meg. Kis racsnival. Teljesen hibátlanul szépen ciripel a fék is. Jó ezt hallani egyébként, amikor hal van a horgon. Így ránézésre tetszetős kis orsó. Ha most mellé teszünk egy 3000-es méretű Horizont, a 3000-es Horizontól én egy nagyon kicsivel kisebbnek találom ezt az orsót, az újat. Mindjárt így meg fogom, itt talán jobban lehet látni. Egy picit, mintha a új modell az kisebb lenne, mint a Horizon, de nézzük meg hozzá a Akos szériát is. Ez egy 3000-es Akos, ez a 3000-es Ethos. Az Akosnak nagyobb a dobja, tehát egy masszívabb, nagyobb átméretű dob van, viszont a zsinór behúzása ennek a modellnek is teljesen rendben van ezzel a 83 centiméterrel, én azt gondolom. Hát milyen orsót, milyen botra. Én azt feltételezném így, hogy ezt az orsót is ezzel a 3000-es mérettel inkább az ilyen 270-es, 3330-as botokra, esetleg ezekre a rövid pelletvaglerekre érdemes használatba venni. Ha hosszabb bottal horgászunk, akkor gyanítom, hogy a 3500-as méret az, ami szóba jöhet, de hát akkor nézzük is őkelmét. Szintén a dobozban, egy szövettasakban van az orsónk. Ugyanúgy, mint az előbb is, én ezt teszem is bele szépen, zárom le, teszem félre, majd jó lesz később. Az hajtókar az ugyanúgy működik. Szépen rá kell egy kicsit segíteni, és akkor megvan a rögzítés. Nagyon szépen fut az orsó. Fékrendszer ugyanaz, igazából csak méretbeli különbség van. Ennek a modellnek, ha jól emlékszem, akkor 94 cm a egy hajtókar fordulatra a zsinór behúzása. Hát nyilván ezt már a nagyobb orsókat, a nagyobb botokra szoktuk tenni. Bár én azért azt mondanám, hogy ez a 3500-as méretet, hogyha most mellé teszek egy 4000-es Horizont, tudom, hát a 4000-es Horizon egy azzal az 500-al, amennyivel van, ez ugye 3500-as, ez meg 4000-es, annyival talán nagyobbnak tűnik. Nézzünk meg egy Akoszt. Az Akosznak is a, hát az orsó test az ugyanakkora, a dob az, mintha egy picivel nagyobb lenne. Úgyhogy ebből a 3500-as méretből én ezt biztos, hogy ilyen 360-as botra tenném fel, 330-as botra, illetve a pellet vaglerekre, hogyha mondjuk versenyszituáció van és számít az, hogy milyen gyorsan lehet visszacsévélni a zsinort, ahogy már azt említettem. Azonnali visszaforgásgátlót itt is megkapjuk oda-vissza. Én ugye sokat horgászom, úgyhogy kikapcsolom a visszaforgásgátlót és úgy adagolom a zsinort, viszont ilyenkor is nagyon fontos az, hogy a féket szépen be lehessen állítani. Jó, kényelmes fogása legyen ennek a fék csillagnak, amit itt meg kell szorítani, vagy ne adj Isten, meg kell lazítani. Az orsó dobján az szerepel, hogy ennek a zsinór befogadó képessége az a 24-es átméréből 200 méter. Ami feltűnhetett, hogy egyik modellhez sem volt, se a 3000-eshez, sem a 3500-ashoz nem volt pótdob. Nos, ez nem véletlen, ezeket külön lehet megvásárolni. Viszont ha már külön lehet megvásárolni, akkor valami kis extrát kapjunk már a pénzünkért. Itt van most a kezembe egy sekély dob. Ezeken az orsókon alapból mély dob van, viszont lehet hozzá kapni kimondottan a Fonot zsinórhoz való kisekélyített dobokat. 3000-eshez is, illetve a 3500-ashoz is itt van a kezembe.
kibontom ezt a 3000-es sekélydobot is. Tehát így néznek ki. Ezekre viszont már nem kell annyit alátölteni. 0,12-es fonoginorból a 3500-asra fölmegy pont a 150 méter. A kisebbik méretre pedig a 0,10-es fonoginorból megy föl 150 méter. Úgyhogy ha valaki ettől vékonyabbat használ, akkor nyilván alá kell egy kicsit majd tölteni, de hát tényleg csak egy pár 20-30 métert kell alá tölteni, és akkor a fonoginorral tökéletesen föl lehet tölteni. Lehet látni amúgy, hogy nem spórolták ki itt a zsírzást, mert itt megvan rendesen kenve a pótdob is, mind a kettő. Fém a pótdob, illetve hát maga, amit a orsóhoz adnak dobot, az is fémdob. Hát én azt gondolom, hogy így első ránézésre egy jó kis barátom lesz ez a Etos orsó. A 3000-es méretet szerintem a rövid féderekre fogom tenni, meg a pelletvaglerre, ezt a 3005-ös pedig majd a 360-as botjaimra, ne adj Isten a 330-asra, hogyha éppen verseny van. És hogy milyen zsinort érdemes rácsévélni, ugye említettem a fonodzsinort, ugye itt vannak ezek a 08-as, 10-es, illetve 12-esbe lehet kapni ezeket a Submerge Sinking Fader Braid fonodzsinórokat a Matrix-tól, és ami pedig monofil, tehát három méretet részesítek előnybe, a 20-ast, 22-est, 24-est. Ez a három méret az, amivel felszoktam tölteni az orsóimat. A 20-as az egy általános zsinór, inkább azokra a botokra szoktam tenni, amivel mondjuk a távolság az számít, hogy milyen távolságra tudom dobni. A 22-es, 24-eset az pedig mondjuk inkább a 24-eset azt a rövid távra, ahogy mondtam is nektek, a 22-es az meg egy ilyen átmeneti méret. Hosszabb távolságú, nagyobb távolságú féderezésnél néha felrakom a 22-est is, de azt inkább ezekre a 6000-es orsókra, hogy túl sok métert ne veszítsek vele, viszont legyen meg egy kis kraft is azért még a zsinórba. Hát röviden ennyit így az orsókról, erről a kis orsómustráról, hát remélem, hogy tudtam valamit segíteni. Hát látjátok, itt előttem az asztalon van egy pár darab orsó, nagyon szeretem őket, használom már idestova 2-3 éve, úgyhogy meg vagyok velük elégedve. Én azt is elárulom, hogy az orsóimba az első szervizeléskor meg szoktam csinálni ezt az említett csapágycserét, tehát én kiszoktam a csapágyakat bennük cserélni, és onnantól kezdve pedig tényleg örök élet meg egy nap ez az orsó, de ez elmondható bármelyikről is. Tehát én köszönöm, hogy velem tartottatok ezen a kis unboxing videón, remélem, hogy tudtam segíteni az orsó választásba, most már nincs más hátra, mint készülni a tavaszra, feltölteni az orsókat zsinórral, és menni pecázni. Sziasztok!